Ebben a fejezetben arról fogunk beszélni, hogy egy vállalat hogyan alakítja ki a munkakeresleti függvényét. Ugye a mikroökonómiában a vállalatoknak az egyetlen céljuk az, hogy a maximális profitot érjék el. Ide is rajzolom a profitot, ez lesz itt nekünk a cél. Jó? Tehát folyamatosan arra keresik a választ, hogy a vállalat hogyan tudja maximalizálni a profitját. Megnéztük a gazdasági körforgást, ahol voltak a háztartások, és voltak a vállalatok. Meg is beszéltük, hogy a vállalatok ugye az output piacon és az input piacon keresztül kerülnek kapcsolatba háztartással. Az output piacon eladják nekik azokat a javakat, amiket ugye megtermeltek, és itt az MR egyenlő NC összefüggés alapján fogják ugye maximalizálni a profitjukat. Azonban ezt input oldalról is meg tudják tenni, ugye az input piac jelenti azokat az erőforrásokat, amit a vállalat felhasznál a termékeknek az előállításához. Ez lehet munka, tőke, föld vagy vállalkozó. Gyakorlatilag arra fogjuk keresni a választ a munkakereslet meghatározásánál, hogy a vállalat hogyan tudja input piaci oldalról maximalizálni a profitját. Ugyanis, hogyha meg tudjuk mondani, hogy hol van a maximális profit, akkor meg tudjuk mondani, hogy mennyi terméket állítson elő, tehát meg tudjuk mondani az Y-t vagy az X-et, és akkor meg tudjuk mondani, hogy mennyi munkára vagy tőkére van szükségünk, tehát meg tudjuk mondani, hogy mennyi lesz a munkakeresleti, illetve a tőkekeresleti függvény. Jelen pillanatban ugye rövid távon vagyunk, úgyhogy a tőkének a mennyiségét vegyük állandónak, úgyhogy elmélkedésünk le fog szökülni a munkakeresletének a meghatározására. Nézzük meg egy példát. Mi vagyunk egy vállalatnak az igazgatója, döntsünk arról, hogy Józsit felvegyük-e dolgozni. Hogyha éppen Józsinak nincsen hátszele, akkor két dologot fogunk mérlegelni, hogy egyrészt Józsi mennyibe fog nekünk kerülni, ezt Józsinak ugye a bérének az értéke határozza meg, illetve figyelembe vesszük, hogy Józsi mekkora bevételt fog nekünk termelni. Gondolkozzunk erről, hogy mekkora bevételt fog nekünk termelni. Ugye egyrészt, ha ő dolgozik, tehát felveszem a többiek mellé Józsi dolgozni, akkor ő remélhetőleg egy MPL termelt mennyiséggel hozzá fog járulni ugye az össztermelt mennyiségemhez, amit, hogyha megszorzok ennek a terméknek a piaci árával, akkor megkapom, hogy Józsi összesen mennyi bevételt termelt nekem. Például, hogy az MPL, tehát Józsinak a felvétele plusz 8 kalapács előállítását eredményezi, egy kalapács 100 forintba kerül, akkor Józsi összesen 800 forinttal járult hozzá az összes bevételemhez, tehát ennyivel változott meg a teljes bevételem. Mennyibe kerül Józsi? Ugye ezt kell ezzel szemben megnézni. Mondjuk, ha Józsi mondjuk 1000 forintba kerül, akkor ugye láthatom egyértelműen, hogy Józsit nem érte meg alkalmazni. Ezt az összefüggést próbáljuk meg lerajzolni. Rajzoljuk le, mert akkor könnyebben megérthetjük. Javaslom egyébként, hogy vizsgán is mindig rajzoljatok, mert sokkal könnyebb megoldani ugye a vizsgát. Ugye az előző összefüggés a P/MPL és a VL-ből alakult ki, hát rajzoljuk le. Ugye az MPL függvényt már tanultuk a felkészítőn, az MPL-nek valamilyen ilyen alakja van, a termelési függvénytől függően. Ezt a MPL függvényt szorozzuk meg valamilyen árral, ugye az ár egy konstans tényező, hiszen az input piacon általában azt feltételezzük, hogy tökéletesen versenyző vállalatok működnek. Hát szorozzuk meg, ugye ezen a tengelyen vannak az L, tehát a munka, alkalmazott munka mennyiségét, meg az MPL-nek az értékeit. Hogyha megszorzom ezt a függvényt egy konstansan, akkor figyeljek arra, hogy ez a pont nem fog változni, hiszen az itt az értéke 0. Na nézzük meg, körülbelül ezt a függvényt fogom belőle kapni. Ez a függvényem lesz, ez az MPL/P, amit most már nevezzünk el MRPL-nek. Ez a tényező határbevételi függvény, amely azt mutatja meg, hogyha felveszek egy embert dolgozni, akkor ő mekkora bevételt fog nekem eredményezni. Vagy hogyha felveszek még egy embert dolgozni, akkor ő mekkora bevételt fog eredményezni. Ez lesz tehát az, hogyha felveszem Józsit, akkor ő mennyit fog nekem pluszban termelni. Ezben szemben itt van, hogy Józsi nekem mennyibe került, ezt hívjuk tényező határköltségnek, amit MFCL-lel
jelölünk. Az MFC-en azt mutatja meg, hogyha felveszem Józsit dolgozni, akkor Józsi nekem mekkora költségembe fog kerülni. Rajzoljuk be ezt is az ábrára, mondjuk rózsaszín színnel, mondjuk itt van. Ez itt az MFCL függvényem, remélem el tudjátok olvasni, amit írok. Nézzük meg ezt a függvényt. Mondjuk, ha felveszek egy ember dolgozni, akkor ő nekem ennyibe kerül, viszont ekkora bevételt fog eredményezni. Ha felveszek még egy ember dolgozni, ennyibe kerül, de ekkora bevételt fog eredményezni. Ha megnézem ezeket a pontokat, akkor egészen eddig a pontig, mondjuk idáig, megéri felvenni az embereket, tehát nyugodtan vegyen fel Józsit, hogyha ő ugye ebben a tartományba esik. Ezen a részen azonban azt látom, hogy ha felveszek még egy ember dolgozni, akkor az ő költsége ennyibe kerül, viszont hát kb. Majdnem, hogy nullát fog eredményezni. Ezen a szakaszon nem éri meg már felvenni embereket, ezen a szakaszon megéri. Keressük meg azt a pontot, ahol nem is éri meg nem is jó, hogyha felvesszük. Egyetlen egy pont van, az a kettőnek az összessége, ahol kialakul a maximális profit input piaci oldalról. Tehát ez az MRPL, MFCL összefüggése fogja megmutatni. Tudom, hogy ez mutatja meg nekem a maximális profitot, tehát ebből le tudom vezetni, hogy mennyi munkást alkalmazzak. Tehát ebből fogom meghatározni a munkakeresleti függvényt. Írjuk fel, tegyük egyenlővé a két függvényt, tehát az MPL szer P egyenlő VL. Ez fogja a maximális profitot meghatározni, ebből le tudjuk vezetni a munkakeresleti függvényt. Nézzük meg erre egy példát. Ez a példa a tavalyi vizsgában volt. Tehát vizsgán ülünk, és megkapjuk a következő rejtvényt, amit meg kellene oldanunk. Megadták a termelési függvényt, hogy y egyenlő x1-es termelési tényező szorozva x2-es termelési tényező, mindkettő a megfelelő hatványon. Megadták a terméknek az árát, jelen esetben ez paraméteres, ettől nem kell megírni, illetve adott a két termelési tényezőnek az ára. 4,5, illetve 4. Azt kérdezik tőlünk, hogy határozzuk meg az x1-es termelési tényezőnek a keresleti függvényét. Az előbb megbeszéltük, hogy ebből az összefüggésből tudjuk levezetni a vállalatnak a profit maximumát, szóval ebből az összefüggésből fogjuk meghatározni a x1-es termelési tényezőnek a keresleti függvényét. Na nézzük, első lépésben az MPL szerint kell eljárnunk. MPL-et úgy kapunk, hogy a termelési függvényt L szerint parciálisan deriváljuk. Ne felejtsük el, hogy amennyiben szorzat van, abban az esetben az x2-t nem fogjuk bántani, és egyedül x1 szerint fogunk deriválni. Na deriváljuk le, ugye 1/4, ez a 0,25, szorozva x1 a 0,25 mínusz elsőn, tehát a mínusz 3/4-en, szorozva x2 a 0,5-en. Azt mondja továbbá a feladat, hogy szorozzuk meg ezt az értéket p-vel, leírom még egyszer, hogy jobban lássuk. x2 a 0,5-en, szorozva a p-vel, és ez egyenlő lesz a termelési tényezőnek a piaci árával, vagyis a px1-jel, 4,5-lel. Most azt látjuk, hogy ez a termelési tényezőnek a optimális meghatározás. Most azt látjuk, hogy az x1-es termelési tényezőnek a kereslete, már amennyiben, hogyha ezt keresleti függvényként értelmezzük, függ x2-nek a mennyiségétől. Megbeszéltük, hogy rövid távon a tőkének az értéke adott, ezért a munkának a kereslete kizárólag a terméknek az árától, illetve a saját termékének az árától fog függeni. Jelen esetben ugye beírtuk a saját termékének az árát, ezért csak egy olyan összefüggést fogok keresni, ahol x1 és p van meghatározva. Tehát ezt az x2-t valahogyan ki kellene innen írtani. Erre pedig már megbeszéltünk egy megoldást. Ezt a megoldást úgy hívták, hogy MRTS. Az MRTS ugye az MPL per MPK értékével volt egyenlő, és ezt egyenlővé tettük a VL per VK értékével. Jelen esetben ugye nem L-ről és K-ról van szó, hanem X1-ről és X2-ről, szóval ugye pontosabban úgy nézni ki ez az összefüggés, hogy MP X1 per MP X2 egyenlő ugye az X1-nek az árával per az X2-nek az árával.
Csináljuk meg ezt a deriválást. Ide felírom még egyszer, hogy jobban lássuk a termelési függvényt. x1 a 0,25-en szorozva x2 a 0,5-ennel. Ugye az mpx1 deriváltja, azt az előbb megcsináltuk, ez az 1/4 szorozva x a -3/4-en szorozva x2 a 0,5-en. Ha ezt elosztjuk az mpx2-vel, ami nem más, mint ugye az x2 szerinti deriváltja, úgyhogy az x1-jel nem csinálunk semmit. Ugye az x2-ről lejön a fél, ezt ide előre hozom, hogy jól lehessen látni, mivel osztunk. Tehát 1/2-szer x az 1/4-en szorozva x2 a -1/2-ennel. A kettőt osztjuk el egymással, és nézzük meg, hogy milyen eredményre jutunk. Az MRTS az nem lesz más, mint ugye 1/4 per 1/2 az 0,5 szorozva x a -3/4-enből 1/4-en, az x a -1-en, tehát ugye az 1 per x. Az x a 0,5-enből x a -1/2-en, az pedig x2 az elsőn, tehát az MRTS egyenlő 0,5-ször x2 per x1. És ez lesz egyenlő a Vx1, ami 4,5, úgy látszik az ötösre mindig lejön a teteje, per Vx2-vel, ez pedig 4-jel. Jó, hogyha keresztbe szorzunk, akkor azt kapjuk, hogy 0,5-ször 4-szer x2, vagyis 2x2 egyenlő 4,5 x1-jel, ebből pedig az jön ki, hogy x2 egyenlő 2,25 x1-jel. Na ez lesz az érték, amit be tudunk helyettesíteni az MPL függvénybe. Határozzuk meg az MRPL-nek az értékét, ugye ami úgy kezdődött, hogy P-szer MPL, a P az továbbra is paraméter, az MPL pedig ugye 1/4-szer x1 a -3/4-en szorozva x2 a felediken, jelen esetben az x2-t be tudjuk ugye ideírni. Tegyük zárójelbe, erre figyeljünk, mert ugye ez az egész van az 1/2-ennel, és tegyük egyenlővé az x1-es tényezőnek a piaci árával 4,5-lel. Ezt az egyenletet kell megoldanunk, amit én úgy kezdenék, hogy rögtön kimondanám ezt a zárójelet. Tehát P-szer 1/4-en szer x1 a -3/4-en szorozva 2,25 a 0,5-ennel, vagy 1/2-ennel, szorozva x1 az 1/2-ennel, és ez egyenlő 4,5-lel. Osszuk le a 4,5-et a konstans értékekkel, akkor itt az marad, hogy P-szer x1 a -3/4-en, szorozva x1 az 1/2-ennel, és ez egyenlő pontosan 12-vel. Ha elosztunk még P-vel, és összevonjuk az x1-eket, akkor azt kapjuk, hogy x1 a -1/4-ennel, ez egyenlő 12 per P-vel. Emeljük a negyedikre, nem csak a negyedikre, hanem a -4-re, akkor azt kapjuk, hogy x1 egyenlő, ugye a mínusz miatt megfordul, P a negyediken, szer 12 a negyediken, és ez egyenlő P a negyediken per 20.736. És ez lesz a mi keresleti függvényünk, munka vagy x1 tényező keresleti függvénye. Ilyen megoldás volt a vizsgán, úgyhogy nagyon-nagyon örülünk neki, és ezáltal bezsebeltünk 5 pontot.